Na kérem, ez itt 7 kg csont, marhacsont, velőscsont, felszeletelve. Ez pedig 8 darab disznóláb, épp lábmosásra várva, ezekből lesz a leves. 250 g só, ez teljesen, ez már több. Ez teljesen 100%-os tengeri só, amit más most nem kaptunk. Nincs benne semmi, ami nem só. Ne ugráljál vele, mert nem bírok lekövetni. Na, tessék. Igen, tehát 250. mert már sóba sem lehet megbízni. A só sem só. Hétfő, délután 5 óra. Itt van a szerkezet, amiben az egész készülni fog. Ez egy ilyen vendéglátóipari, ilyen italmelegen tartó, ami lényeges, hogy legyen rajta hőfokszabályzó, mert 80 fokon megy több napon keresztül, és a belsejében egy kis rácsot tettünk, ami távolságot tart az aljától, tehát ne érjen rá a fűtőfelületre a húsrész, vagy hát a csontok, ne égjen oda, ezért kell az a kis távolságtartás. Na kérem, mehet bele a csont, itt a kuktám, ott a csont. 7 kg csont. El kell rendezni úgy, hogy ugye a velős része vízszintes maradjon. Így. Építeni kell valami szép, stabil várat. Így. Csontvárat. Csontvári. Így. Az a lényeg, hogy vízszintes legyen, hogy a főzés közben ne folyjon ki a velő a csontokból, ne menjen le a aljára, ne égjen rá. A velőre amúgy még majd szükség lesz a pástétomunkba. Nyolc darab láb, az körülbelül 3 kg. Mindenképpen jól megmostam, és még leszettem egyszerű borotvával a szőröket. Rászórjuk a sót. 28 literig feltöltjük hideg vízzel. Tehát 28 literig töltöttük föl, mehet rá a teteje, és be is kapcsolhatjuk a készüléket az oldalán. A 80 fokra már be lett állítva. Igazából 3 napig megy most ez így. Hello! Szóval, ez a szerkezet úgy működik, hogy kb. Egy órában egyszer bekapcsol egy 5 percre melegíteni, azt most kapcsolt ki, tehát túl vagyunk a melegítésen, és időnként leszoktam csekkolni, hogy milyen meleg. Van ehhez egy ilyen hőmérőnk. Na nézzük! 22 foknál kezdünk. Hát szerintem ez nem megy följebb 80-ra már. Már megy vissza. Ügyes. Tehát 28 literről indultunk, most valahol ott vagyunk már a végénél. Így engedjük le. Itt vannak már ezek a flakonok, ezek már megteltek. Tehát körülbelül 20 liter lesz az, ami lefejthető. Szóval, itt ezek a velős csontok, amik kikerültek a levesből. Viki kiszedi belőlük a velőt, az itt külön gyűjtve lesz, és majd megy a pástétomba. Na szóval kijött a leveses bőrömből a 8 darab láb, azokat szépen át kell válogatni, át kell nézni, hogy a csontokat, a legkisebb csontokat is kiszedjük belőle, és a többi az majd megy a pástétomba. Nos, ugye itt van a levesből kikerült csontoknak a velője, illetve a lábról a lágyrészek, amik szintén mennek a pástétomba. Na kérem, itt vannak még a további alkotó részei a pástétomnak. Ez éppen marhamáj, aztán megy bele még tüdő, szintén marhából,
és lép, marhának a lépje. Ezek mennek most még a főzésbe, és majd a végén keverjük össze az egészet. Na kérem, akkor most benn van minden a lábasunkban. Ez egy hány literes? 10 literes? Kicsit pici, igen. Igen, hát egy kicsit domború a teteje, de azért belegyömöszöltük, tehát 10 literes lábas, elméletileg jobb lenne egy kicsivel nagyobb. Van egy kicsivel nagyobbunk is, csak az meg már annyira nagy, hogy nem annyira fér bele a főzőbe. Szóval benn van a lép, a máj, a tüdő, az agyvelő, és ez fog egy napig főni a melegen, italmelegítőbe. Megtöltjük vízzel a italmelegen tartót, és arra a kis srácra elhelyezzük a lábasunkat, amiben már a belsőségek elő vannak készítve. Egy napig fog főni, pontosabban meleg vízfürdőbe dinsztelődni. Nem tudom, hogy ez, ismerik ezt a szót máshol is, mint Vas megyébe. És Ismerik. egyszer vagy kétszer meg fogjuk keverni, és elméletileg egy nap után itt az okos tojás beszól állandóan. Szóval Figyeld oda a Péterre. jó, egyszer fogjuk megkeverni. No, akkor benn van az italmelegen tartóba a lábas, tehát most egy ilyen forró víz fürdőbe fog asszalódni, vagy hát dinsztelődni egy napon keresztül. A készülék maga 80 fokra van állítva, egy olyan 5 óra után meg fogjuk keverni. Lesz még egy fedő rá, tehát vízgőz ne menjen bele az anyagba, és egy nap majd induljon. Tehát 80 fokon bekapcsolva éppen fűt, és ha belenézünk, ott van bent a lábas lefedve, mellette nem látjuk, de gyakorlatilag a tetejéig ott van a víz, és akkor az egészet a melegen tartót is lefedjük, és hadd menjem. 5 óra után meg fogjuk keverni, és holnap ilyenkor kész lesz. No kérem, eltelt 24 óra, a italmelegen tartóból éppen most emeltem ki a fazekat a belsőséggel, tehát a 24 órán keresztül 80 fokos vízfürdőben főtt, vagy hát asszalódott, vagy nem is tudom, hogy fogalmazza. Ez a tegnap a levesből kiszedett lábak csont nélküli maradványaiból, illetve a csontvelővel, a zsírral együtt most megy bele ebbe a laborba, és egy botmixerrel össze fogjuk dolgozni. Mennyi? Csak a túlbot mondom. Kiadja úgyis a súlyt. Igen. Jaj, aztán minél egy üres izét is. Hány gram? Kicsit rázd meg, és akkor ugye eltenni. 14. Aha. Bármelyik tető nélkül mértem. Egy ilyet nézzünk? Ebben tele van. Ez még csak 500 g meddig. Tényleg? De tudunk még Fél belerakni. kiló. Simán. Nem mond. Még Lehet, hogy 700-asával akarnánk. Úgy. Akkor 700-700. Akkor viszont ez egy főnek egy adag. Egy hétre. 657. Ja. Még? Vagy ráfér még a tető? Még egy Vagy kicsi nem? megy rá, Egy tehát kicsi, 700 legyen. 700-ig föl tudod igen tolni. Itt? Csak egy kicsit, hogy Megrázod? teszed erre. Most jó. Na most jó? 704. Akkor ez egy embernek Jó, egy akkor ezt adag. így rázod el egy kicsit, aztán Óvatosan, hogy miért rá a teteje. rakom a következőt. Ide jobban írta ide a nakat szőröket minden.